Én is azt mondom, hogy szerintem egyébként nem feltétlenül nem kompatibilis a Ferencnek a szokásaival a hajlesz életforma, ha van hozzá szittyó. Mintha lett volna már kicsi a kalap alatt most is. Egyébként neki nem ez az első ilyen, hogyha emlékeztek rá, akkor volt már éjségsztrájka is, hogy vagy 4 óráig nem evett ott a csak levest előtt. Igen, csak az levest. Mindig nem, más nem evett. Igen, az volt a gördülő éjségsztrájk. Igen. És akkor úgy vetett véget az éjségsztrájknak, hogy azt mondta, hogy ő egy nap után befejezi, mert ez nagyon veszélyes, és bele is lehet halni. De eset ez a hajléktalanság megy neki, mert ő is a központi fűtéssel dolgozott. Tehát... ez tök jó, hogy erőlől támadt a hőmérséklet, és itt a sajtótájékoztatón az a látszott, hogy azért kicsit magas már az energia szint. Gyurcsány meg úgy éjségsztrájk, hogy a csák háborúznak. Ez veszélyes, bele is lehet halni, inkább hagyjuk ezt. De érdekes, nem, hogy ő azt mondja, hogy ilyen, nem tudom, békés és boldog egyetemisták mentek oda beszélgetni, megtudta azt, hogy csütörtökön bulinap van, hogy olyankor azért is jöttek oda, és mindenki nyílt volt, és örült, és... Azért, valószínűleg pszichológiára járnak, és házi dolgozatot kell írni, valami ilyesmi lehet itt szerintem. Igen, tehát valószínűleg egy ilyen orvos professzor csoport kísérte a hallgatókat, és akkor megmutatták neki az ápoltat. Nézd, itt van egy milliárdos, aki hajléktalannak képzeli magát. Sír is. Kicsit egyébként egy nagyon, nagyon alacsonyan lévő dolog lenne, de azért utána nyúlok, hogy azért az a zsidó vagyont elkobzott, tehát apró villában lakik a Feri, egy ilyen 159 plusz 100 négyzetméteres, gyönyörű szép rózsadombi helyen, és akkor leköltözik. Szaunával. Mindennel, medencével, szaunával, minden, ami kell. És akkor lemegy, és senkinek nem könnyű, na. Senkinek nem. Én megértem, hogy én mindenkinek meg a keresztje. Teljes mértékben megértem. Én se tudnám feldolgozni. De hogy leül a Kossuth térnek a parlament lépcsőjére, és akkor arról beszél, hogy ez borzalmas, hogy emberek az utcán kellnek. Hogy hát ő transzhajléktalan. Amúgy nem tudom, tehát hogy elkobozom tőle a Szemlőhegyi villát, utána fél évvel én is fogok mindenkiért aggódni. De most így a Tereki téren annyira nem zavar, hogy nincs késharc esténként. Az a transzhajléktalan, aki hajléktalannak képzeli magát, de valójában nem az. De ezt már régóta mondom, hogy én nekem... Hát vannak cishajléktalanok is. Persze. Nekem az egyetlen transzideológia, ami tetszik, az, hogy barátom mondta, transzfinanciális. Tehát amikor hiába vagy magyar középosztálybeli hülye gyerek, te igazából egy texasi olajmágnásnak képzeled magad. És úgy tudatban, és szeretnéd, hogy úgyis építed a számládat a bárban. És az államnak kötelessége lenne azért, hogy neked a lelki egészséged megmaradjon, mindent biztosítani ahhoz, hogy te úgy éljél, mint egy texasi olajmágnás. Tehát én erre gondolom. Ez végül is maga a TB által támogatott nem váltó műtét, hogy az állam pénzeli az olajmágnás. Csak én nem a nememet akarom váltani, hanem a financiális helyzetemet. Osztályváltó műtét. Azaz, így van. Nekem logikusan hangzik. Csináljuk meg. Pár hónapja valami nagyon színvonaltalan ilyen álhíreket terjesztő blogon olvastam, hogy az Angela Merkel igazából Hitlernek a lefogyasztott spermájából keletkezik. Még nem, valami másik. Na ne, ezek tudományos szakfolyóiratok kérnek, ahol ezeket olvasod. Ez már föltuningolt verzió, eredeti az, hogy a Hitler lánya. És csak rájöttek, hogy van néhány év. És akkor kellett egy kis ilyen sarabankos betét a történetbe. Egyébként is figyelünk erre, hogy most akkor a finn... Ja, és szovjet tudósok voltak. Igen, hogy a finnugristáknak igazuk van-e vagy sem, és akkor a Kövér László mondta, hogy 3D nyomtatóval nyomtatták a makaronit, de egyébként a házelnök úr bármilyen rossz is ezt kimondani téved, mert tojásból kelt ki. Miről beszélt, viszont te mondd, hogy a migráció rossz, a te hangod mélyebb. De arra gondoltam közben, hogy itt ez a kettő ismeretlen ember, mert szegény MSZP-t is kiröhögtük azért, hogy így nem tudnak olyan embereket kiállítani, akiket így tudnánk, hogy ki az, és mondjuk a párt elnöke. Az LMP ugyanide jutott szintén. Tehát ilyen teljes némandok így jönnek egymás után. De Mártikát azért ismerjük. Hát azért mostanában a sok több pártban is volt. Nekem a Mártikában azt tetszett, hogy ez egy darab bővített mondat volt, amit mondott. És most már a felénél elveszítettem. Most kell nagyon figyelnünk, hogy semmiféle férfi soviniszta csúnya poént. Az LMP egy nagyon nehéz, hogy, nagyon nehéz. Hogy te átvilágítanád Demeter Mártát. Nekem ebből a kis 5 perces videóban sokkal jobban tetszett a kollégájának a Yingből és a Yangból a férfi társának, a keresztes Lórán Béla Károly elemérnek a szövege, aki arról beszélt, hogy a Orbán kussoljon el a migrációról, mert hogy nincsenek megoldásaire. Tehát amíg az Orbán nem oldja meg az elsivatagosodást, Johannesburgnak a víz problémáit, mások is vannak ott, közel-kelet élelmiszerválságát, a polgárháborúkat, valamint a harmadik világ népesség feleslegét nem tudja a frissen terraformát Marsra telepíteni, addig tényleg ne pofázzon, mert ennek nincs értelme, megoldásokra van szükség. Jó. Tehát az egyetem itt marad, a vállalkozás meg Bécsbe
öltözik, mert nem nagyon értem amúgy ezt az egészet, de a CEU azt hiszem nem egyetem, hanem egy vállalkozás, igaz? Igen, az amerikai rész, igen, tehát annak a finanszírozásban van szerepe. És igazából úgy van az a trükk lényege, hogy van a CEU, ami amerikai diplomát ad, és van a Közép-Európai Egyetem, amelyik meg az oktatást folytatja. Közép-Európai Egyetem kapja Brüsszelből a pénzt, a CEU megkapja Amerikából. És az nem fog változni, hogy nem adóznak túl sokat. Tehát engem tök nem érdekel. Én a magyar társam többségének az álláspontját képviselem, leszarom, hogy mi van a CEU-val. Az időzítés az pompás az egésznek, tehát pont így egy nappal a Magyarország szétverése 100. évfordulója előtt előbukkana, vagy ez mikor ez a felvétel pontosan? Tegnap előtt. Két-három nap előtte fölbukkana Gulyás Marci, pénteki közben. És így közli, hogy a baloldalnak át kéne vennie a hatalmat. És ugye pont egy olyan időszakban, amikor egy erős jobboldali kormány van, akkor meg pont az volt, hogy az ország hát külpolitik okokból háború miatt megbicsaklott, és akkor ők erre ráülve az egész országot belülről szétverték ezek a baloldali aktivisták. Azzal kezdték, hogy a harmadik napon lelőtték Tisza Istvánt, a miniszterelnöket. Épp holnap. Az volt a nagy fordulópont, onnantól nem igazán volt hova visszanyúlni. És legalább szembe találkozott a tanulsággal a Gulyás Marci, mert rájött, hogy be kéne hívni a szovjet vörös hadsereget, hogy átvegye a baloldal a hatalmat. És ők folyton ezen ügyködnek, hogy most nincs olyan helyzet külpolitikailag, amiben az ország megbicsaklana, és akkor ők mindig ezt szeretnék elérni, akár egy intervenciós hadsereggel, vagy legalább súlykolják, hogy de van ilyen. Tehát omlik össze a gazdaság, rohanunk a szakadékfelé, tehát legalább így, hát ha valaki elhiszi nekik, hogy ilyen helyzet van, és akkor erre hivatkozva akarják átvenni a hatalmat. Egyébként annyi még a fantasztikus négyes, akit láttunk, javára írható. Tehát a Gulyás Marci az egy ilyen klasszikus forradalmára alkat, így rajta kívül igazából a Lukács Katalinnak annyi a javára írható közülük, hogy neki legalább néha vannak értelmes gondolatai. A másik kettőtől ilyeneket nem annyira hallottunk sajnos. Légy szíves, folytassuk ezt a Piszok Alfred dolgot. Igen, ez Piszok Alfred, ez is volt. Röhögés nélkül kellett volna kimondani. Az ellenzék egyetlen értékelhető személyiségek Lukács Katalin. Hát szerintem magasan a többiek, magasan, jó, sokkal jobb, mint a többiek. Repenjünk vissza ma. Hát tényleg egyébként vannak se gondolatait, oké, hogy néha hülyeséget mond, de onnan kiindul, az legalább valahonnan indul. És egy tisztességes, rendes ember. Mindenképpen. Gulyás Marci. Na, megbukott. Gulyás Marci miben gondolkodik máshogyan, mint fél évvel ezelőtt, amikor elvonult gondolkodni? Tehát, hogy mi az... Nem lett jobb az helyzet. Közben megjárt a Hollandiát gondolkodni. Mert hogy annyi történt, hogy a Schleimet átnevezte Partizánra. Igen. Lehetett volna Partizán Schleim, és azt legalább tudom értelmezni. De hogy ugyanazt akarja, hogy legyen egy kis összefogás, és a társadalmi elégedetlenséget azt meg be lehessen csatornázni a azt egyetlen egy jelölt. Elmondom neked, csak nem figyeltetek, mert végigpofáztatok, amíg megment ez a bejátszó. Gulyás Márton arról beszélt, hogy az olyan ekotévés műsorokat, mint például a Kemény Mag, ahol azon nevetünk, hogy a baloldal milyen híreket generál, azokat fogja kifigurázni. Várjuk. Egyébként képzeltek, hogy a pápai... Mondjuk, mi abban tudunk segíteni a Marcinak, hogy bármi, amit rólunk hall, rossz időáltú pletyka, hogy hol, mit, mikor, mit műveltünk, az mindig az. Egyébként így a haladó narratívában ezer éven elmaradott mucsai szerencsétlenek vagyunk, és erre a kedvenc példám, mikor nagyon régen volt, mikor a későbbi Szent Erzsébet férjhez ment valamilyen német herceghez. Germán. Igen, mondjad. Türingiai volt, igen, tehát jó, igen, akkor nem volt még német. És úgy vitte a slepjét is innen Magyarországról, és vitt magával egy nagy kőfürdőkádat. Nyilván neki erre volt ugye igény, és akkor ott néztek a németek, hogy na ez mi? Ez mi? Ide hozta a mucsai Magyarországon. Mosakodni lehet benne. Ja, a franciák meg a németek, mondjuk a németek nem tudom mennyire, a franciák nem foglalkoznak annyira ezzel a problémával. Németek se jellemzően. Ők se, tehát itt csomó nyugati országban azt tapasztaltam, hogy amikor ilyen dolgokról beszélgetsz, és azt mondta, hogy minden nap fürdesz, és akkor így csodálkoznak. De vízzel? Tehát az iszonyú komolyan. És ilyen drága mulatságot, hogy mondom, na, környéken mindenki, valószínűleg a lengyelek is minden nap mosakodnak, érted? Tehát mi valahogy ezt így szoktuk meg, és nekik meg ez ilyen furcsa. Egyébként ilyen tapasztalataim voltak most a héten, mikor Cseperre elmentünk az antifákkal mi is fölvonulni. Mentek hajléktalant védeni. Hányan? Hát ilyen két tucatnyi lehetett nagyjából. Sok. Túl sok. Az egész köztük volt ez a listát. Mihajlovics. Nem ismerem, az a baj. Varga Gergő volt a főnökük, ahol láttam Gulyás Marci országos cimborája. De a lényeg az, hogy az elég... Az ott a sztori, zaklatják a hajléktalanokat a sétáló utcán. Igen, és akkor ezt mentek ott föltérképezni, meg vittek kaját a hajléktalanoknak, meg ott beszélgetni velük. De az egészben az volt az érdekesebb nekem, hogy elég feszülten indult velük a
közös túra, aztán végül egy picit megenyhültek, és végül szóba is álltak velünk. És ez egy nagyon érdekes beszélgetés volt, mert kiderült, hogy milyen a haladó baloldali világkép, hogy ők hogy milyennek szeretnék látni a világot. Ami nagyjából úgy néz ki, hogy így mindenkinek járjon minden. Mindenki járhasson egyetemre, olyan szakra, amilyenre akar, annyian, amennyien csak akarnak, ezt az állam fizesse, mindenkinek járjon lakás a 5. kerületben, ha van rá pénze, ha nincs, ez mindenkinek jár. Illetve az, mondja, bocsánat. Mondja. És akkor megkérdeztem, hogy... De és nem kell dolgozni. Hát minek? Ezt nem hozták maguktól dolgozni kéne egyébként, érdekes. Neked ezt tetszik. Ők erre nem gondoltak, érdekes volt. Gyerekek, én mától baloldali vagyok, ez jó, jó hangzik ez a dolog. Tehát minden jár. De hogy az volt szerintem, ez egy tök, mert olvastam a cikket, és egész jó, ügyesek vagytok tényleg. Csak még a záró gondolat, tehát igazából arra jöttem rá, hogy a baloldaliság az a egyéni kudarcok, frusztrációk, lelki fájásoknak a kivetítése, és ezek megoldását várják a világ megváltásától, meg a világ bajának a megoldásától. Valójában ezért lesz valakiből baloldali. Félelmetes azt nézni, hogy néztem ilyen összefoglalók, összeállításokat az amerikai médiából, és hogy a főleg demokraták uralta amerikai mainstream média, mondjuk az Obama, és a többi, Obama maga is, és a többiek, azok milyen szövegeket adnak elő. Ugyanazokat a dumákat adják elő, mint 2015-ben a mainstream európai média. Brüsszel. Nehogy már Trump néhány ezer szerencsétlentől kell, nehogy már Trump ezektől akarja megvédeni az országot, ugyan már, stb. És közben meg ugye a polgárok jelentős része az meg baromira egyetért azzal, hogy ilyen dupla gyodát húz oda föl, meg gépfegyverekkel várja. Érdekes, pont erre gondoltam, hogy megindul Európában 2015-ben fél Ázsia, egyedi elszigetelt eset. Megindul fél Afrika, egyedi elszigetelt eset. Megindul az Egyesült Államokban fél Latin Amerika, egyedi elszigetelt eset. Semmi közük egymáshoz ezeknek a dolgoknak. Véletlen egybeesés. Hát meg a határok ellen tüntető emberek, meg azok, akik szerint a migráció állampolgári jog, az ilyenkor mindig erről a 7000-ről, vagy 10000-ről, vagy csak 20000-ről. Aztán amikor elszaladtak a számok, mondjuk 1 millió fölé, vagy majdnem 2 millió fölé, Európában van európai migráns állat, akkor meg arról kezdte, hogy egy 500 milliós Európában mi az a 2 millió? Na de Afrikában 500 millióan szeretnének Európa. Hol a határ? Hát az honduraszúak arról beszélnek, és szinte minden oldaltól függetlenül csatorna szokta idézni, hogy azt mondják, hogy ők a jólétet keresik. Tehát, hogy lehet, hogy szar a közbiztonság, meg ott lövöldöznek, meg tényleg elfogadom. Majd, ha megérkeznek, akkor lesz szar a közbiztonság. Még rosszabb, de hogy rengeteg ilyen ország van. Nem lehet azt mondani, hogy oké, most Amerikában vagyok, mert pum, nekem jogom van hozzá. Idióta a demokraták meg azt mondják, hogy ez nincsen semmi baj. De ez hozza az ENSZ csomagja, hogy mindenki ott élhet, ahol akar, ezt le akarják fektetni. Pontosan. Ez a legjobb az a morális matek az egész mögött. Amikor ugye azt mondják, hogy de hát nehogy már mondjuk Magyarország nem tud befogadni 2000-et, és akkor azt mondod, hogy mondjuk jön 1 millió közel-keleti bevándorló, és akkor hát jó, 1 millió elfér oda. És akkor az 1 millió egyediknek meg azt mondod, hogy hát pontosan, te már nem. Pontosan. Akkor az első 1 millió az miért oké, a következő hát, meg miért? Az első 7000-et beengeded, mindenféle ilyen, nem tudom, nemzetközi jogot nélkülözve, félrakva, mert most vészhelyzet, ahogy ugye pont a Merkel csinálta, ami most egyébként pont bele fog bukni végre valahára, akkor onnantól kezdve mit mondasz a másik 200 milliónak, a másik 500 milliónak? Hát ha ők jöttek, nekik akkor ők szabadottak, van neked is szabad. De itt azt nem értem, tehát, hogy senki nem gondolta vissza, hogy végig ezt az egészet. Tehát, hogy de egy valaki a liberálisok biztos gondolat menetével jutunk el a végig, akkor azt jelenti, hogy 8 milliárd ember beköltözött Európába és Észak-Amerikába, és a világ többi része megint üresen marad, és mit tudom én, Afganisztánban lesz egy hatalmas nemzeti park. És úgy szép környék, csak ez milyen szuper. 2 négyzetméter. Egy óriás kiültetvény esetleg. Alkalmas rá hely csak azért. Meg ne felejtsük el, hogy ugye amikor megy ez a szöveg, hogy szolidaritás, ez ugye ez a fedő, ez a morális fedősztori arra, hogy rábaszunk, beengedtük őket, kicsit rátok is fröcskölni akarunk. Mikor erről beszél a Macaroni is, meg a Merkel is erről beszélt, hogy szolidaritás, aztán közben meg ugye nyomják rá az olasz határra izéket a bevándorlókat, és azt mondják, hogy a Salvini a genya, de hát és oda nyomják. Csempészik át ilyen francia rendőrök. Ekkora nagy szívetek van, a Franciaország meg Németország elég nagy. A film maga szerintem rendben volt. Hát van annyi. A film maga szerintem rendben volt, mert hogyha belegondolsz, hát egy választás erre állított minket a film, hogy mit akarunk. Tehát ott volt az egyik lehetőség, hogy gumikesztyűben meg maszkkal ilyen kávészínű babócákat etetsz, vagy pedig doktor miniszteren unkurat hallgatod egy rendezvényen. Akkor én a B-t választom. Én is. Egyébként aggódnak ugye mindig a közös európai értékekért, és mondtam, hogy mik a közös európai értékeink.
a új tagállamokban realizált haszon és az olcsó közép-európai munkaerő nyugatra áramlása, szabad nyugatra áramlása. Ezek a mi közös európai értékeink. Nem olyan régen, azt hiszem, hogy ez 2010-ben lehetett, emlékszem egy riport, azt mint egy TV riport volt Kövér László valaki, és kérdezték őt a viccpártokról. Akkor még a kétfarkú kutyapárt nagyon feljövőben, csak nagyon gyerekcipőben járt még, de volt ez az izlandi viccpárt, ami akkor éppen... Kalózpárt? Nem, a kalózpárt az egy más, tehát volt kifejezetten egy viccpárt, amelyik jó eredményt ért el Izlandul, és akkor a házelnök úr mondta, hogy hát nálunk is vannak viccpártok, a Jobbik és az LMP. És elmondta akkor, hogy miért tartja ezeket többé-kevésbé viccpártnak, és nyilván volt benne igazság, de azért az ember úgy azt gondolt, hogy hát jó, azért ez egy picit túlzás, hát azért mi. Ma már így retrospektíven nézve azt látjuk, hogy egyáltalán nem volt túlzás viccpártnak nevezni a Jobbikot és az LMP-t. Tehát az azóta megtett út ezen pártok által, az tökéletesen igazolja a házelnök úr előrelátó gondolatait. A házelnök úr az olyan nekünk, mint amúgy Tőkés László, hogy nem igaza van, hanem lesz, nem? Lehet. Csak az időhorizont. Jobbiknak azért szerintem hálásak lehetünk, mert annyira szépen végigvitték, és bemutatták élesben, élőben ezt a folyamatot, mikor a nyilasból kommunista, hogy ezt nem láttuk ennyire szépen 47 óta igazából. Most megint itt a bizonyíték, hogy ez pontosan így működik. Egy országban egy csőcs elég van. Igen, hogy csak átalakulnak, és igazából ugyanazok a... Lényeg, hogy szélsőség legyen. Ilyen mértékű magabiztosságot, amivel a Fegyő rendelkezik, ilyen mértékű butaság mellett, ezt az ember igazából csak bámulni tudja. Tehát ez valahol ez... Olyan mértékű... Méltó párja Horváth Csabának szerintem. Hát... Ezekkel a paraméterekkel. Vagy rendesen übereli. Esküszöm, még a Horváth Csaba is annál is butában. Rengeteg ellenzéki politikuson szoktunk röhögni, különböző megnyilvánulásaik, vagy egyáltalán a fütyülnek. Mert viccesek, még minden, meg komikusak, meg szánalmasak. De mindegyik legalább valamire azért úgy azt mondod, hogy néha, nem a néha mondi okat, de úgy látsz benne néha valami. De a Fegyőr az egész egyszerűen ennyire buta, ennyire karaktermentes, mindenfajta kisugárzástól, és már francia barátságtól, mindentől mentes, és miért képzeli magát politikusnak? Én csak ezt nem tudom megérteni. Hát mert nála a butaság a szorgalommal párosult, tehát látható, hogy nagyon próbálja bemugolni a paneleket, de van, amire még nem került sor az oktatás. Egyszer mondta egy... Hogy már délbe föl kell kampányolni? Én hallottam már én is olyat, hogy a szorgalmas ember mindig messzebbre jut, mint a tehetséges, de azért ez csak egy fél igazság. Egyébként innen is látszik, hogy vagy az oktatással van baj, vagy a Fegyőrrel. Vagy az egészségügyel. Nyilván ez a műsor ez nem rólam szól, meg nem az El Caminóról, de nagyon-nagyon, tehát minden szempontból egy nagyon jó és élmény. Van, aki azt mondja, hogy ez sorsfordító volt számára, nyilván ilyen messzességekig, vagy ilyen patetikus mondatokig az ember nehezen jut el, de én is azt gondolom, hogy most így két-három nap távlatából még nehéz erről dönteni, vagy azt mondani, hogy na akkor ez és ez megváltozott, de mindenképp az ember egy csomó mindent átértékel, egy csomó olyan dolgot, amit fontosnak tart, vagy olyan apróságot, amin amúgy fennakad az életben, rájön, hogy ezek nem annyira jelentősek. Hát egy rengeteg jó sztori is van, de talán a legizgalmasabb, vagy a legmaradandóbb, hogy volt egyszer az egyik ilyen szálláson, éjszaka fölébredtem, és pont másnap reggel el kellett volna küldenem valamit e-mailben, amivel nem voltam kész. Gondoltam, hogy hát most úgyis fölébredtem, akkor itt kicsit dolgozgatok, de hát ugye nem akartam zavarni az embereket, lementem ennek a épületnek, vagy hát ilyen hostelnek a földszintjére, mert az emeleten voltak a szobák, a földszinten pedig egy ilyen bár rész, meg ilyen recepció, ami egyébként zárva volt. Keresek egy helyet, ahol ott le tudok ülni, és kicsit akkor dolgozgatok. Megjelent a tulajdonos úr alsó nadrágban, és közölte, természetesen angolul egy hangot nem beszélt, spanyolul, de hát megértettem, hogy fölzavart, hogy azonnal marsz vissza aludni. Én mondom, hogy szeretném a munkámat, mert reggelre dolgom, mert nem, dormír, mert hívom a rendőrséget. És hát mondom, akkor a k***ádat, és fogtam magam, összepakoltam a cuccomat, és elindultam hajnali 2:30-kor, gyönyörű holdfényben, igaz, hogy hideg volt, de nagyon szép volt az egész, és aznap 52 kilométert gyakoroltam, abból az első 20-at azt így sötétben, de holdfényben, szóval akkora élmény volt. Úgyhogy ebből azt szűrtem le, hogy a seggfejeknek az ember az életben hálás kell, hogy legyen, hogy olyan utakra viszik, amire egyébként amúgy nem ment volna.